Kétség nem férhet hozzá, hogy jelen pillanatban az amatőr horgászversenyzés a virágkorát éli. Szinte minden hétvégén találni 5-6 olyan versenyt, ahol a horgászok szervezett formában mérhetik össze a tudásukat. Nos, nekik, és persze a profi versenyhorgászoknak szeretnék most egy nagyon hasznos, nagyon praktikus kis eszközt mutatni. Mechanikus kézi számlálót eddig is használtak a horgászok azért, hogy pontosan mindig tudják a kifogott halak számát, annak érdekében, hogy meg tudják satszolni a kifogott halak tömegét, még mielőtt azt a verseny végén lemérik. Ugyanis verseny közben nagyon előnyös tudni azt, hogy az ellenfelekhez képest hogy áll az ember, annak érdekében, hogy a továbbiakban meg tudja határozni a megfelelő taktikáját. Sőt, a kézi számlálón kívül van még egy hasznos eszköz, ami nem hiányozhat egyetlen versenyhorgász kelléktárából se, az pedig egy megbízható óra. Ez azért praktikus, mert tudja nekünk mérni vagy a versenyidőt, vagy ami még fontosabb, az újradobások ütemét tudja pontosan meghatározni, és minket erre figyelmeztetni. A most bemutatásra kerülő, dupla halszámlálóval ellátott digitális stopperóra pont e gondolatok mentén jött létre. Ez tulajdonképpen nem más, mint két mechanikus kézi számláló és egy stopperóra ötvözete, amely olyan formát kapott, hogy azt kényelmesen, praktikusan és stabilan lehet rögzíteni mindenféle horgászládán, vagy éppen rotary boxon. Felfogatását tekintve ezt az eszközt minden 36 mm átmérőjű kerek lábra, legyen az versenyláda, rotary box, vagy mondjuk bármilyen széknek a lábára rá lehet ezt helyezni, sőt tulajdonképpen vékonyabb lábakra is rá lehet tenni, hogyha használunk különböző szűkítőket. Ezt csak ide rá kell húzni, és a marokcsavarral ide rögzíteni, valamint itt oldalt található rajta még egy marokcsavar, amellyel az eszköznek a dőlés szögét lehet belőni. Most visszaülök a ládára, és megmutatom, hogy hogyan érdemes ezt pozícionálni, úgyhogy használni is lehessen, ugyanis ebben a helyzetben nekem ez most nem hasznos az eszköz, hiszen nem látom sem a halszámlálót, sem pedig az órának a számlapját. Így aztán azt kell tennem, hogy ezt elforgatom ide párhuzamosan az ülőfelülettel. Vigyázni kell, hogy ilyenkor az ülőfelülettel már nem mozogjunk, mert leverhetjük. Meghúzom a marokcsavart. Nagyon fontos, hogy ezt stabilizálni kell, rögzíteni kell, de nem szabad izomból megtekelni, ugyanis akkor kárt tehetünk az eszközben. Majd itt az oldalsó marokcsavart is kilazítom, ezt így ide helyezem, és így tökéletesen látom magát, az órát és a halszámlálót is, könnyedén tudom kezelni. A készüléken 2 darab mechanikus kézi számláló található így egymás mellett. Ezek 0-tól 9999-ig tudnak számolni, mégpedig úgy, hogy mindegyiknek az elején van egy-egy ilyen fémlap, amelynek a lenyomásával egyen lehet növelni az értéket. Ezeket lenullázni az oldalukon lévő tekerőgomb segítségével lehet. Joggal merülhet fel a kérdés, hogy minek kell 2 halszámláló. Nos, vannak olyan helyzetek, amikor bizony hasznos. Például akkor, amikor a zsákmány részét 2 eltérő méretű hal képezi, így az egyik halszámlálóban lehet a kisebb méretet, a másikban a nagyobb méretet nyomkodni, így aztán meg tudjuk határozni azt nagyjából, hogy mi a zsákmányunk súlya. Valamint akkor is hasznos lehet, hogyha például egyből a súlyt szeretnénk számolni, így az egyik halszámlálóba beütjük a darabszámot, másikba a satszolt súlyt. De van egy másik magyarázata is, mégpedig az, hogy azokon a horgászversenyeken, ahol nagyon sok halra lehet számítani, a legtöbb esetben előírják a 2 darab haltartó használatát. És a 2 halszámláló segítségével külön tudjuk számolni, hogy melyik szákban éppen mennyi hal található. Ez azért is fontos, mert a legtöbb versenyszabályzatban már előírják, hogy egy szákban maximum mondjuk 20 kg mennyiségű hal lehet. Hogyha ezt túllépjük, akkor a szankciót von maga után. Viszont, hogyha így a 2 halszámlálót használjuk, így viszonylag pontosan tudjuk belőni a szákba lévő halak tömegét, és elkerülhetjük az ilyen kellemetlen szituációkat. A készülék óra része rendelkezik visszaszámláló funkcióval, ami akkor lehet hasznos, hogyha horgászat közben bizonyos ütemet kell tartanunk, legyen az újradobás, újracsalizás, vagy akár etetés üteme. Ekkor ezt be lehet állítani 1, 2, 3, 10, 20 percre is, amely idő letelte után az óra halk csipogással jelez nekünk. Megmutatom, hogy kezd beállítani. Az óra számlálóját a min és a szeg gomb azonos időben történő lenyomásával lehet lenullázni.
És a visszaszámláló funkcióhoz a min gombbal lehet beállítani, hogy hány perc után jelezzen nekünk az óra, a szeg gombbal pedig, hogy hány másodperc adódjon ehhez hozzá. Mondjuk most beállítottam, úgyhogy 3 perc és 15 másodperc letelte után fog jelezni. A start-stop gombbal kell ezt elindítani, és már látszik is, hogy szépen számol vissza. Most ezt lenullázom, és beállítom 3 másodpercre, hogy halljuk, hogy milyen hangjelzést is ad. Így, hogyha ezt le szeretnénk állítani, akkor a start-stop gombot kell megnyomni, és visszaáll az előzőleg beállított időintervallumra, így aztán ez periódikusan ismétlődik, hogyha nem nullázzuk le megint. Természetesen ez az óra rendelkezik stopper funkcióval is, ami egy nagyon gyakran használt funkció a versenyhorgászatban, ugyanis ezzel tudjuk mérni, hogy egy egységnyi alatt nagyjából hány darab halat fogunk, vagy éppen az, hogy bedobás után mikor következik be a kapás, így tudjuk a taktikánkat csiszolni. Megmutatom, hogy működik ez ennél az óránál. Ahogy a visszaszámláló funkciónál itt is az első lépés, hogy le kell nullázni ugye a kijelzőt, ezt a min és a szeg gomb egy időben történő lenyomásával lehet, majd a start-stop gombot kell megnyomni, hogyha szeretnénk elindítani a stopper órát. Így már számol is. Így ennek a leállítása szintén a start-stop gomb benyomásával történik. És az ismételt nullázás min szeg gomb egyszeri megnyomása. Ahogy azt a bevezetőben is említettem, ezt a készüléket elsősorban a versenyhorgászattal kacérkodóknak ajánlom. Nagyon bízom benne, hogy ez a dupla halszámláló stopperóra nagy segítségetekre lesz a versenyek során, és hogyha használat során megakadtok bármiben is, természetesen kaptok minden készülékhez egy ilyen használati utasítást, amelyben részletesen le van írva minden, valamint az is benne van, hogy milyen elem kell bele, és azt hogyan lehet cserélni. Sziasztok!